Jövő héten indul Splitbe, Horvátországba a Debreceni Egyetem férfi kosárlabda csapata, amely egy Európa-bajnokságon játszik majd. Nagy Ágostonnal beszélgettünk, aki edzője a debrecenieknek. Mutassuk be egy kicsit a debreceni csapatot, ugye itt egyetemistákról van szó, de nyilván az egyetemisták is több bajnokságban, több szinten is kosárlabdázhatnak. Ki honnan jött, milyen háttérrel? Azt lehet mondani, hogy szinte mindenki Debrecenben nevelkedett a középiskolában. Egy-két idegen légiósunk van ilyen értelemben. Egy olyan fiú van például, aki Romániában járt 3 évet gimnáziumban, aztán utána nálunk fejezte be. Illetve van egy olyan fiú, aki Szegeden érettségizett, sajnos most ő nem fog csatlakozni a csapathoz, mert nyári elfoglaltsága nem teszi lehetővé. Egyébként a fiúk azok középiskolában ide jártak Debrecenben, jelenleg NB1-ben, MB2-ben, U23-ban játszanak. Hát azt lehet mondani, hogy jól ismerik egymást. Néhányan egész kiskorúktól kezdve együtt játszanak, és hát ez egy baráti közösség. Szerencsére annak ellenére, hogy azért vannak évfolyamonkénti különbségek, korosztályos különbségek, egy kicsit idősebb, másik kicsit fiatalabb, de azért összeérett ez a dolog, és talán még ez jó hatással is van a kicsit idősebbekre. Mikor indultok Splitbe? Hát a versenykírás az nagyon hasonló alakul, mint ezekben a korosztályokban, U16, U18, U20, amiről beszéltünk egy kicsit a korábbiakban. Érkezés után 19-én, 20-án fogunk elindulni, 20-án van regisztráció, ahol kapjuk ugye a szobákat, megkapjuk azt a programot, ami alapján tudunk majd edzeni. 20-án már van edzés, 21-én nem csak edzés van, hanem aznap van a sorsolás, helyi sorsolás van. Ez egy picit különbözik a FIBA rendezvényektől. Utána 22-én kezdődik maga a torna, ahol délelőtt edzés van, délután pedig torna. 3 meccset játszunk így 22, 23, 24-én, majd 25-én van egy pihenőnap. Természetesen délelőtt mindig edzések vannak, délután mindig meccsek. 26-án kezdődik a keresztjáték, illetve ez a úgynevezett kieséses szakasz. Természetesen még az utolsó nap is mindenki játszani fog, de azt jelenti a kieséses szakasz, hogy magáért a bajnoki címért folyamatosan magasabb státuszba kerül a lebonyolítás rendje szerint az a csapat, akinek sikere van ilyen értelemben. Tehát azért lehet látni, hogy olyan értelemben feszített, hogy délelőttönként edzés van, délutánonként meccs. Egyetlen pihenőnapot iktattak bele a programba. Akkor körbe lehet nézni Split városába, egy kicsit lazítani a srácoknak. Szerencsére nincsenek nagy távolságok, a sportcsarnokok, a szállás és akár a tengerpart körül sem. Annak nagyon örülök, hogy azok a fiúk, akik nem kerülhetnek be a csapatba, 89-en valószínűleg lehetőséget kapnak, hogy csatlakozzanak, és ők is kiutaznak valamilyen szinten saját költségen, és lesz szurkolónk is. Hát ők majd mesélnek arról, hogy milyen kikapcsolódni. Aki ezt a bajnokságot megnyeri, vagy esetleg az első 3-ban van, ezen a díjon túl mi a jutalma? Tehát gondolok itt arra, hogy nálunk ugye Magyarországon nézzük a bajnokságokat, valaki megnyer valamit, esetleg mondjuk MB3-ban, az feljuthat az MB2-be az első mondjuk 2 helyezett. Itt egy ilyen felsőoktatási Európa-bajnokságon van-e bármi tétje? Ugye a főiskolás egyetemi versenyrendszerek azok úgy alakulnak, hogy a legmagasabb szinten az univerziádé van, aztán utána a sportági világbajnokságok voltak eddig. Ezek is úgy működtek, hogy a különböző országok szövetsége benevezte a csapatokat. Hasonlóan ugyanúgy univerziádére is egy bizonyos szintet meg kell ütnie az egyéni sportágoknak, egyébként pedig csapatsportágokban benevez az ember, és így kvalifikálja magát. Hasonló ez a rendszerhez, tehát az egyetemi Európa-bajnokság, nem mondom, hogy a világbajnokságnak az előkészítő szakasza, hiszen oda nemzeti válogatottak mennek, ez pedig a kluboknak, az egyetemeknek a versenyeként van elhelyezve ezen a palettán, tehát innentől kezdve nem nagyon lehet feljutni, nem nagyon lehet kiesni. Minden esetre olyan tradícióknak, hagyományoknak köszönhetően olyan rangja van ennek, amiben jó lesz most belekóstolni, mert eddig még nem volt magyar egyetem, aki ide kijutott. Hát remélem, hogy 2 év múlva meg tudjuk őrizni ezt a lehetőséget, de valószínűleg többen fognak majd erre a babérra törni. Csapattagoknak ez lehet-e a személyes karrierépítésük szempontjából egy újabb kiugrási lehetőség? Gondolok itt arra, hogy ugye Amerikában draftolják a játékosokat, akár ugye az NBA-be az egyetemi főiskolai bajnokságból. Szinte minden évben van ilyen. Itt, hogyha valaki elindul már egy ilyen versenyen, és szerepel akár MB2-ben, vagy valamelyik korosztályos válogatottban, lehet ez egy újabb esély arra, hogy karriert építsenek? Mindenképpen azt kell mondani, hogy igen, különösen úgy, hogy 2 évvel ezelőtt Spanyolországban volt, ami Európában kiemelkedő kosárlabda központ, most Horvátországban van, ahol nagyon odafigyelnek erre a sportágra. Ráadásul Dino Radja a rendezvénynek az egyik fővédnöke, ennek a versenyrendszernek az egyik nagykövete.
Az egyik horvát csapat, 2 horvát csapat lesz, az egyik horvát csapatnak az edzői stábjához hozzátartozik a Dusan Ivković, aki a korábbi jugoszláv kosárlabda érának az atya, aki tulajdonképpen meghatározta azt a vonalat, amit ma szerb vonalnak ismerünk, tehát ő is jelen lesz, és hát biztos vagyok benne, hogy rengeteg kosárlabda, barát kosárlabda szerető lesz ott, szakember lesz ott, akik természetes, hogy odafigyelnek mindig a tehetségekre, és azt nem lehet tudni, hogy éppen kire, mikor, hogyan van szükség, és hogyan fogják megjegyezni a nevét. Hangsúlyozom, ez nem olyan, mint a FIBA rendezvény, FIBA lebonyolítás, legalábbis ismereteink szerint, ahol megjelennek az NBA scouterek, és minden játékost kiedzetelnek, elemeznek, sőt, mi több évekre visszamenőleg ismerik őket. Én nem ezt várom. Most jelenleg éppen Prágából jöttünk haza az U19-es világbajnokságról, ahol az előbbiekben említett gyakorlatot saját bőrünkön is tapasztalhattuk, láthattuk. Körülöttünk voltak ezek a megfigyelők, játékos ügynökök, különböző amerikai egyetemeknek az edzői, európai kluboknak a képviselői, akik szeretnének olyan tehetségeket látni testközelből, akiket esetleg meg tudnak szólítani. Egy ilyen esemény, azért ez elég nagy esemény, elég nagy rendezvény. Mi korábban úgy emlegettük, hogy Európai Egyetemek Bajnoksága, akárhol találkozunk vele, most már mindig Egyetemi Európa Bajnokságnak nevezzük így, ez így jobban is hangzik, meg talán méltóbb helyre emeli a mi gondolkodásunkba. Tehát ez nem egy Universitas kupa jellegű amatőr verseny, hanem ide minden bizonnyal a csapatok ugyanúgy, ahogy mi is készülnek. Volt már arra például esetleg, hogy valakit akár Magyarországról, akár Debrecenből, vagy volt tanítványait közül elvittek egy nagy csapatba, akár mondjuk úgy is, hogy a tanulmányait finanszírozták ösztöndíj keretében, mondjuk egy amerikai főiskolán, egyetemen, tehát tényleg megvan ez az esély. Ez az esély mindig megvan, néha kell egy kis lökés, hogy katalizáljuk, felgyorsítsuk azokat a folyamatokat, amelyek ezeket aztán befejezik, vagy olyan szintre helyezik. Volt ilyen játékos, persze volt, aki Spanyolországba ment, volt, aki Amerikába, volt, aki teljes ösztöndíjat kapott, volt, akinek csak részösztöndíj sikerült, és így belekóstolhatott. Azért nagyon meg kell gondolni, hogy melyek azok a lehetőségek, amik valóban kihívás jelentenek, és fejlődik vele az ember. A sportkarrier szempontjából. Egyéb szempontból természetesen minden új lehetőség építi az ember személyiségét. Azért mi szeretnénk, hogyha innen valaki el is megy, az jobb helyre kerüljön. Aztán, ha van rá lehetőség és van kedve, akkor úgy térjen vissza, hogy tudjon segíteni a csapatnak. Sok sikert kívánunk a jövő heti Európai Kosárlabda bajnoksághoz. Nagy Ágoston köszönjük a beszélgetést, sok sikert a srácoknak. Én is köszönöm szépen.